Kiterjesztik a gasztronómiai pontok hálózatát, az eddig vidéken működő vendéglátóhelyek már a városokhoz tartozó falvakban is létrejöhetnek. Köncei Csaba parlamenti képviselő szerint előnyös a gasztropontok létrehozása, hiszen nem csak keresett kiegészítést jelent, a vidéket is felpezsdítheti. Kiterjesztik a gasztronómiai pontok hálózatát. A gasztronómiai pontok olyan egységek, amelyeket a vidéki házak magánkonyhái képviselnek, ahol helyi termelőktől vagy egyenesen a vendéglátótól származó alapanyagokból hagyományosan a területre jellemző receptek alapján készítik el az ételt legfeljebb 15 fő számára. Az étlapjaik is különböznek az éttermek kínálatától, a helyi gasztronómiai pontoknál ugyanis csak kétféle levest, főételt és desszertet szolgálhatnak fel, kizárólag azon a napon, amikor ezeket elkészítették. Az ételt csak a tulajdonos vagy annak családtagjai készíthetik el, akiknek egészségügyi állapotát rendszeresen ellenőrzik. A helyi gasztronómiai pontok elsősorban vidéken működnek, ezek hálózatát kiterjesztenék a városokhoz tartozó falvakra. Köncei Csaba parlamenti képviselő szerint előnyös a gasztropontok létrehozása, hiszen nem csak kereslet kiegészítést jelent, de a vidéket is felpezsdítheti. Az engedélyeztetéshez szükséges egy elismervény, oklevél, amit bizonyos képzés után meg lehet elég könnyen szerezni. Háromszéken az Agroszik Egyesület tart ilyen képzéseket, és még azt szerettem volna elmondani, hogy ez egy kiegészítő jövedelem lehet egy vidéki gazdaságban, ahol mezőgazdasággal is foglalkoznak, de egy kiegészítő jövedelem is lehet akár a családi kasszához. Mindenféleképpen egy előnyös kezdeményezés, és nagyon fontos az, hogy nem függ össze a szállásolással. A helyi gasztronómiai pont létrehozása összehangolható az agropanziók működésével, de nem kötelező a szállás biztosítása. A vendégek előzetes egyeztetés követően egy bizonyos összeg fejében a gasztropontnál fogyaszthatnak el egy házias reggelit, ebédet vagy vacsorát. A működési engedélyeket a megyei állategészségügyi és élelmiszerbiztonsági igazgatóság állítja ki. Maros megyében egyelőre csak törekvések vannak a gasztronómiai pontok létrehozására, más megyékben is csak néhány működik. Van azonban néhány kiterjedtebb gasztropont hálózat is, a Brassó megyei Bodzavában például több gasztropontnál vendégeskedhetnek az arra járók.